Istár pokoljárása, Babilon rege, ama honba, amit ismersz, honnan sohasincs visszatérés, küldte vágyát Istár úrnő, holdleánya, emberek anyja, vonuló felhők szép nővére, mint nyilidegről lőtte vágyát árnyak házába, a sötétség hajlékába, ama házba, hol a betérő befele fordul, vissza se pillant, ama az útra, amely lefelé visz, vissza nem hoz soha többé, ama házba, hol a kapun világosság nem világol, ama helyre, hol agyaggal táplálkoznak, iszapot esznek, ama házba, hol madárként öltözködnek tollrugába, ama partra, hol a sás közt hódként fészkelnek a lelkek, ama házba, hol sírás sincs, féltésre sajog, vér se lüktet, ajtó és zár porlepet. Mikor Istár a határt elérte, a kapu őrének kiáltott, hely, te kapus, te nyisd ki a kapudat, hogyha nem nyitott ki, letöröm a lakatot, szétverem a kapufélfát, fölvezetem a holtakat, hogy egyenek, éljenek, az élőknél többen legyenek a holtak. Szólt Istárhoz a kapu őre, állj meg, úrnő, hely, ne rombolj, megyek jöttödet, megjelentem, hadd tudjon róla, Allatú asszony. Amint Allatú hallotta a beszédét, a levágott fához, a levágott nádhoz lett hasonló, és sikított, mi vezette szívét hozzá? Menj, víz őre, nyisd neki kapuidat, bánj vele, rendjén áll a törvény. Ment a víz őre nyitogatni kapuit. Első kaput rányitotta, koronáját elrabolta. Mélységfia, koronámat miért veszed le rólam? Csitte szót se, jöjj be, Allatú parancsa. Másodikat rányitotta, ékes övét elrabolta. Mélységfia, ékes övem, miért veszed le rólam? Csitte szót se, jöjj be, Allatú parancsa. Harmadikat rányitotta, melkendőjét elrabolta. Mélységfia, melkendőmet miért veszed le rólam? Csitte szót se, jöjj be, Allatú parancsa. Negyediket rányitotta, szőttes ingét árrabolta. Mélységfia, szőttes ingem, miért veszed le róla? Csitte szót se, jöjj be, Allatú parancsa. Hold leánya, emberek anyja, vonuló felhők szép nővére, szült mesztelen fényességben áldogált a sötétségben. Siratni jöttem az ifjakat, kik szerelmük előtt elpusztultak, siratni jöttem a lányokat, kik hasztalan vártak, elhervadtak, siratni jöttem a férfiakat, kik asszonyuk mellől földbe rogytak, siratni jöttem az asszonyokat, kik emberükről leszakadtak, siratni jöttem a nyílhalottait, kiontott vérükbe roskadókat, siratni jöttem az aggokat, kik háznépük közt elszáradtak, idejük előtt elpusztuló picinyeket siratni jöttem. Hömpölygette, kondította Istár hangját a pokol öble, árnya oszlott, csöndje foszlott, visszállt a magasból, lángtört a mélyből, tűzhult a magasból, habkelt a mélyből, a halottakba élet nyilallott, jajgatás, kiabálás verte a házat, vergődtek a porban, nyüzsögtek a sárban, látták a fényességet, és feléje tülekedtek, bokáját húzták, térdét ölelték, kezét kapkodták, lábát marták, Istár szívét átfogta a mélység. Mikor látta Allatú asszony, kiáltott Namtárnak, szolgájának. Vidd őt, Namtár, lökd a zuhogóba, szemét sújtom sötétséggel, derekát sújtom dermedtséggel, lábát sújtom súlyossággal, szívét sújtom homályossággal, fejét sújtom bénasággal, egész erejét semmiséggel, minden világ végeztéig. Vitte Namtár, a zuhogóba lökte. Hidegér csordul a falakról, üres visszhang csörög a mélyben, ki itt alszik, hold leánya, ki itt alszik, fedi inge, keblét kendő nem takarja, fekszik a vízben, mint a szikla, mint ár ellen beledült szálfa, halántékán zuhan a zúgó, térthajlásán zubog az örvény, minden világ végeztéig. Akkor föl kell Ea Isten, emeli fejét, szól fennszóval, férfit alkotok, harcos teremtek, Uddusunám írta győzhetetlent, fordítsa szemét az éjházára,
négy kapu nyíljék sorra előtte, Allatú örüljön jövetelének, hárfákkal vigadjon és fuvolákkal, szálljon örök az éjházára. Amint Allatú látja a harcos csipejét, veri, ujját harapja, rikoltoz a sötétségben. Ostoba dolgot kértél tőlem, tűnj előlem, Uddusunamir, a mélység iszapja legyen lakásod, az ösvény homokja legyen ételed, szemétdombot túrj körmeiddel, élő csontot kásává rohadjon, véred megbüdösödjön, fuldokolj saját szagottól, mert te házamba törtél, oda van az én uralmam. Kidöntöm a kapufélfát, szétzúzom a palotát, beverem a boltozatot, kővel, érccel összelapítom, tövig rontom a falakat, recsegjenek a küszöbök, hulljanak az eresztékek, égjen, ami éghet, törjön, ami törhet, a kapukat széthasítom, forgáccsá verem. Majd Istárhoz megy a harcos, megtört szemét megsimítja, dermedt derekát megsimítja, nehezült lábát megsimítja, homályos szívét megsimítja, béna fejét megsimítja, ruháját, ékét visszaadja. És majd föl kell Istár úrnő, és majd föl kell, és megindul, nyomában az ifjak, lányok mennek a földült palotából, tolongnak a férfiak, asszonyok, tódulnak a csecsemők, vének, és a nyíltól elesettek, kiontott vérnek halálát haltak, mennek, mennek nagy tömegben, áradatként föl a mélyből, lobogó lángból, törmelékből, mennek, mennek énekelve, majd ha föl kell Istár úrnő, majd ha föl kell és megindul, mennek mögötte hosszú sorokban, mint nagy folyamok hömpölyögve, mennek, mennek koszorús fejjel, fadobokkal, fuvolákkal, s raknak négy szép magas mágját, édes füstű ritka füvekből, s fényük, mint a nagy erős nél, beragyogja a négy tájat. Látja Istár a mágiákat, táncol és tapsol örömében, odalép az első tűzhöz, beledobja koronáját, odalép a másodikhoz, beledobja ékes övét, odalép a harmadikhoz, beledobja melkendőjét, odalép a negyedikhez, beledobja szőttes ingét, szült mesztelen fényességben, világol a teljességben.